1965-ben Robert Wise elkészítette a Muzsika hangjai című filmet. Ez a film nem csak minden idők legjobb musicalje, hanem a legfantasztikusabb film a szabadságról. Meg kell, hogy mondjam őszintén, fiatalabb koromban nem szerettem ezt a filmet, nem is néztem végig, és ez nagy hiba volt. Hiszen ez az a film, ahol semmi sem az, ami látszik. Egy idő után elkezd kiderülni, hogy a szigorú apa, aki 7 gyermekéhez egy nevelőnőt fogad, nem is annyira szigorú, helyén van a szíve, sokkal jobban, mint a többieknek. A nevelőnőről pedig kiderül, hogy valójában mégsem a sors azt szánta neki, hogy apáca legyen, hanem hogy megtalálja a szerelmet és gyermekeit. A film fantasztikusan megmutatja, hogy mi számít igazán az életben. Hiszen az elején láthatjuk, hogy a gyerekeknek még játszania sem szabad. Férfi, aki elvesztette a feleségét, ezt a traumát nem tudta feldolgozni, megkeményítette a szívét, és gyermekeit katonamódra neveli. Majd Mária, a nevelőnő, aki a játékot helyezi a középpontba, újra behozza a dalt, az éneket, a mulatságot a házba. És ez az, ami mindent megváltoztat. Ez az, ami ráébreszti a kapitányt, az apukát, hogy mi az, ami igazán fontos az életben. Hiszen neki nagyon komoly értékrendje van. Ez később kiderül, amikor bekövetkezik az Anschluss. Ő az, aki határozottan ellenáll. És ő az, aki kiáll a szabadság és a szuverenitás mellett. És ez a film megmutatja, hogy ez nem egy könnyű döntés. Ez egy életveszélyes döntés. De ez az egyetlen járható út, hogyha az embernek fontosak az értékek, amik szerint él. A film utolsó jelenete megmutatja, hogy nagyon nagy kockázat, nagyon nagy rizikó, életveszély árán tud megmenekülni a család és átjutni Svájcba. Abban az időben, amikor elmenekülni nehéz volt. Manapság nagyon sok mindent tanulhatunk a filmből, hiszen aktuálisabb, mint valaha. A film megmutatja, hogy hogyan lehet azt, ami igazán fontos, élni. Nem csak arról gondolkozni, hanem tényleg belülről élni. Mi az, amit ad nekünk a film? Azt hiszem, mindannyiunknak megadja azt, hogy nem vagyunk egyedül. Ha fontos nekünk a szabadság, ha fontos nekünk a játék, a dal, láthatjuk, érezhetjük, sokan vannak még így. És talán a legfontosabb, hogy ne maradjunk csöndbe. Mi is dalra fakadjunk, vagy legalább hangoztassuk, mondjuk, hogy mi az, ami értékes számunkra. És akkor talán nem veszítjük el a szabadságunkat. Ha tetszett a filmelemzés, itt tudsz feliratkozni. A képernyő alatt van a gomb. Megköszönöm neked, így nem maradsz le a további elemzésekről. Sőt, itt a képernyőn megtalálhatod 2 másik elemzésemet. Viszlát, következő alkalommal.